vendégeim! A mai vendégem nem más, mint a híres magyar matematikus és hadmérnök Bolyai János. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásomat és interjútod. Mesélj el gyerekkoráról. Köszönöm a meghívást. Kolozsváron születtem, szüleim Bolyai Farkas, aki matematikus és író volt, édesanyám pedig Benkő Zsuzsanna. Én voltam a legidősebb gyerek. Született egy húgom, aki kisgyermek korában sajnos meghalt. 7 évesen elkezdtem németül tanulni. Édesapám Marosvásárhelyi felső osztályos diákjai tanítottak, 1814-ben írattak be a kollégiumba, ahol már rögtön 4. osztályba kerültem. És 1817-ben évfolyam elsőként tettem le a záróvizsgámat. Édesapám elképzelése az volt, hogy Göttingeni Egyetemre küld, mivel ő maga is ott tanult. Egyik barátját kérte meg, hogy segítsen a világhírű Gauszt, de sajnos nem válaszolt a levélre. 1818-ban a Bécsi Hadmérnöki Akadémiára felvételeztem. Időközben elveszítettem édesanyámat, 1821-ben meghalt hosszantartó betegeskedés után. Majd 1825-ben édesapám újra nősült és elvette a marosvásárhelyi vaskereskedő lányát, Somorai Nagy Terészt. Született egy mostohatestvérem, Bolyai Gergely. Mesélj el katonaságnál eltöltött éveiről. Hol is kezdjem? 1823-ban alhadnagyi rendfokozatot kaptam, és a Temesvári erődítés igazgatóságra kerültem, 1826-ban áprilistól pedig az Aradi erődítés igazgatóságnál dolgoztam. Itt léptettek elő 1827-ben főhadnaggyá. 1827-1828 között nagyon sokat betegeskedtem, ezért hazautaztam már Marosvásárhelyre lábadozni, de hát még látott pekkes embert a földön, mivel még a maláriát is elkaptam ezekben az években. Miután felgyógyultam, Nagyváradon és Szegeden végeztem katonai felméréseket, folyamatos áthelyezés alkalmával éppen omlőt betartott, amikor balesetet szenvedtem, és kb. 1 hónapig agyrászódással ápoltak, ezután kértem egy korai nyugdíjazásomat. Mesélj a katonaság nélküli évekről. Itt kezdtem el foglalkozni újból a matematikával, majd az itt töltött évek alatt ismerkedtem meg Orbán Rozáriával. Ennek a kapcsolatnak a gyümölcse lett 4 gyermek. Egyetlen egy család sem tökéletes. Édesapám úgy gondolta, hogy a családi birtokon, amin éltem, már a saját családommal másnak adja ki bérbe. Kénytelen voltam visszaköltözni Marosvásárhelyre, Rozáriát 1849-ben vettem el. Mesélj el matematikai munkásságról. A katonai éveim alatt dolgoztam ki a neuklediszei geometriát, amely elneveztek a matematikai kortársaim abszolút, illetve hiperbólikus geometriának. Ezt a felfedezést édesapámnak újságoltam el előbb, azt hiszem így fogalmaztam meg a levelemben. Semmiből egy új más világot teremtettem. Ezt a felfedezést Appendix címen apám tentamenjének első kötetében jelent meg. Foglalkoztam későbbiek során még egyszerű mértani alakzatokkal, a ponttal, egyenessel, abszolút síkkal, szerkesztésekkel. Írtam a komplex számokról egy művet. Bolyai 1860. január 27-én halt meg, katonai egyenruhában, de jeltelen sírba temették el. Bolyait egy csendes, jóindulatú személyiségnek jellemzik, aki életében nem ivott, nem kártyázott és nem volt adóssága sem. Életművének jelentőségét csak halála után ismerték el. Életében csak az Appendix jelent meg nyomtatásban. Feljegyzéseit még ma is kutatják.